Sziasztok, én Ultraskor vagyok, és itt van mellettem. Simpson. Bemutatjuk ennek az RPG szervernek bemutatjuk nektek ezt az RPG szervert. Az IP-je ott van a leírás alatt. Hova küldték? Ott van. Na. Én követem Simpsont, mert én még csak egy hete játszok, szóval ennyi. Sziasztok, én vagyok Simpson S91, és azt szeretném nektek bemutatni ezt az RPG szervert. Itt látható, itt mellettünk a katonaság. Hát itt az a lényege, itt a kiképzést láthatjátok, és belül vannak a kocsik, a katonai kocsik, meg az épületek. És megyünk tovább. Itt most egy kicsit levágjuk az utat. És Hoppá! Itt vagyok. És igazából ez a bandásoknak a hely lenne. Igen, és itt vannak ilyen repülők, azok ide lettek letéve. És megmutatom nektek még, ott fent látható a polgármesteri hivatal, azt megmutatom nektek. Hát, ott mondtam már, hogy ott van az autószalon, ott lehet kocsit vásárolni, és itt jobbra lesz ez villanyos, munka, szintől van a rohabolt, ez is van munka, itt van a pizzázó, posta, meg van ilyen bolis hely, meg vegyes bolt, hát itt található is vannak egy házak, de sajnos ezt nem lehet megvenni, és mutatok még nektek valamit. Hát itt is lenne egy szerelőműhely, csak hát a szerelőműhelyt azt máshol tették, és ismét ez is egy ilyen házas rész, és lehetne házakat venni, de nincs benne az a mód, hogy lehetne házat venni. Igen, és mutatok nektek még valamit, amit talán még nem mutattam nektek. Gyertek, nézzétek, hogy merre megyek. Megmutatom nektek egy bandás hely, úgy mondják, de úgy írják, hogy VLO, az a bandásoknak a jele, és hát a neve. Igen, és bemegyünk itt jobbra, és itt lesznek a bandásoknak a helye, mindjárt mutatom nektek, erre fele lesz, és itt jobbra. Hát most itt van egyik legjobb haverom, Petinek hívják, azt hiszem, hogy annak hívják, most jön mögöttem, csak most van egy névvel, itt lenne a bandásoknak a helye, megmutatom nektek, hogy mi van a belsejében. Gyertek, csak nézzétek meg, itt vannak a kocsik, a bandás kocsik. Ez lenne a bandásoknak a háza. Itt van a konyha. És itt lenne itt fent a szobák. Csak ebben most nem lehet bemenni. Itt lenne a bandásoknak a szobája. Én is bandás vagyok, ezért tudom, hogy merre halad. Igen, és akkor mehetünk tovább. De a kocsik azért vannak itt, mert rabolás közben lehet ezeket használni. Mindegyik járművet lehet használni, csak akkor lehet
mindenre lehet használni, rablásra, mindenre lehet használni. Még megmutatom nektek, ahol előbb voltunk, ott volt a régi repülőtér. Hát, még mi van még? Hát, rendőrséget ugye azt mutattam nektek. Mutattam neked még a mindent, mégis mindent megmutattam. Hát, körülbelül ennyi lenne. Ja, és még én azt szeretném mondani, a 15 perces lesz a videó, de még mutassuk meg nekik, ahol van, ahol le kell tenni a jogsit. És még azt szerettem volna mutatni, hogy mit is akartam már elfelejtettem. Durva. A leírás alatt található az IP, gyertek mindig többen. Sziasztok! Sziasztok!